Sziasztok! Ma is egy klasszikus török recepttel jöttem, és ez már szerintem 4. recept, vagy 5., nem tudom, és gondoltam, ebből kell egy szériát csinálni, és csinálom is egy török klasszikusai szériát, és ez lesz az első, vagy 5. videója, és mivel azt gondoltam, hogy török klasszikusok, az első kaja mindenki eszébe jut, döner. Akartam dönerrel kezdeni. Hát nem tudom, mennyire tudjátok, de ez lehet otthon is csinálni, és nem kell ilyen hatalmas döner gépre, nincs szükség. Gondoltam, hogy nagyon, hát itt én úgy tudom, hogy a legtöbb magyar, ha török konyhára gondol, akkor kebab jut eszébe, sajnos. Nem azért mondom, hogy sajnos, mert ez valami rossz kaja, hanem olyan sok finom, ötletes kajáink vannak török konyhában, azért kicsit szégyen, hogy csak ezzel emlékezik, de minden esetre mindenki szeret Törökországban is dönert, mindenki eszik, én is imádtam, főleg diákok. Te biztos döner, kebab, gyrosz nevével ismeritek, de ez a bizonyos Iszkender kebabnak hívjuk. Magyarországon Sándor lenne, ez Nagy Sándorból jön ez a név, nagyon vicces. Nagyon vicces lenne, ha valaki Sándor kebabnak hívna ezt. Mindegy, de kebabnak is lehet hívni, dönernek, gyrosznak, bárminek lehet hívni, ugyanaz a kaja, és mutatom otthon, hogy lehet csinálni, és szerintem ezt magyar konyhákban bárki csinálhat. Diákoknak is tök jó, mert így lehet készíteni, és fogyasztóba lehet tenni, és utána lehet főzni estére, vacsorára. Vendégeknek is lehet csinálni, én már ezt tényleg csináltam vendégeknek is, nagyon bejött. Egész folyamatot fogom mutatni, hogy készül hűtőbe, hogy fogunk tenni, és aztán hogy tálalunk, mert ennek a lényege a Iszkender kebabnak, hogy tálalunk, mivel hogy tálalunk a tanyérban, és az egész folyamatot fogtok látni, hogyan főzünk, hogyan tálalunk, stb. Azért tartsatok velem, és mutatom, mik a hozzávalók. Ennyi az egész hozzávalónk, maga dönerért. Itt vannak pár más hozzávaló, ezek majd szószért kell, ami rá fogunk tenni, meg ilyesmi erre a szószra, de erre majd jövünk. De maga dönerért ennyi az egész hozzávaló, itt vannak a fűszereink, itt van 2 evőkanál jogurtunk, tejünk, ez is 2 evőkanál, egy hagymára van szükségünk. Nem a hagymát fogunk használni, hanem a lét fogunk használni. Ezért van itt daráló. Ebben fogunk ilyen pürére csinálni, aztán ezzel fogunk szűrni. A fűszereknek a részleteit, meg minden hozzávalókat a videó alatt fogtok találni amúgy is, azért most kezdhetünk. Hagymát ilyen 4 kockára vágom, beleteszem. Húsnak a ízét a legjobban ez fog hozni, ez a lépés nagyon fontos. Egy kanál segítségével így nyomom. Hagymagyi után tehetünk a többi hozzávalókat, jogurtot teszem, fűszereket és tejet. Ezt így kezemmel fogom keverni. Végén így fog kinézni. Most sütőpapírra lesz szükségünk. Nyitunk. Ide teszem egy nehézséget, ide is. És ide teszünk a közepére a húsunkat. És kb. Ilyen formában lesz. Aztán ezeket kivehetünk. Így. És a 2 végét úgy csinálunk, mint egy cukor lenne, szaloncukor. Tekerjük. Így erősen fogunk csinálni, mert nagyon akarunk, hogy minden így szűk legyen. Igen.
kb. Ilyen állapotban fogjuk ezt most hűtőbe tenni. 1-2 óra ott fog várni, hogy marináljon teljesen, és aztán mély hűtőbe fogunk tenni. Muszáj, hogy mély hűtőben legalább egy éjszakát várjon. Ezt most teszem hűtőbe. Persze én nem fogom várni, ti várhatjátok, de én már készítettem előre még egyet, hogy tudjam mutatni nektek utána, hogy főzünk. És azért itt van, kivettem most mélyhűtőből. Itt kicsit fogom várni, hogy kicsit magára térjen, és könnyebb legyen várni. A közben szószt készítünk. Ilyen mély, kicsi mély a szósz edényre van szükségünk. És kicsit olajat teszem bele, és picikét vajat. Kb. Ennyi, fél evőkanál kb. Én középső fokon most beleteszem sűrített paradicsomomat. Két evőkanál sűrített paradicsomot tettem, de püré is jó. Miután pároltam a sűrített paradicsomomat, itt én egy paradicsomot reszeltem, de ti, ha nem akarjátok, akkor paradicsom lít is beletehetitek. Jó, és beleteszem. És nem sok fűszert fogunk tenni bele, egy kicsit borsot fogom tenni, és egy kicsit cukrot fogom tenni. És cukor. Ti nem látjátok, de itt van egy macska, ilyen kóbor macska, de mi ethetünk minden nap, minden reggel és minden este, és most itt van. A férjemet várja, hogy etessen. Mivel tél van, azért napi 3 adagot ad, normálisan 2 adagot adott, de ilyen téli napokban 3 adta neki, és azért most ebédet várja, hogy kapjon, és ő néz engem, hogy főzök. Azt gondolja, hogy talán ő is fog kapni. Na, ebben a pillanatban kicsit higítom, de nem sokat, hanem nagyon kicsi, és ebben maradt kicsi a sűrített paradicsom, ezért ebbe fogom tenni vizet, hogy ezeket is tudom használni. És ezt itt fogom hagyni magában, hogy forruljon, meg így főzzön. És miközben tudunk csinálni a dönerünket. Most az egész igazából 4 adag, szóval nekünk 2 adag. És nektek nem tudom hányan vagytok, lehetne egy felét várni, ha 2-en vagytok, akkor még felét hűtőben tartani, és máskor enni. Így kezdem vékony szeletekre vágni. Beleteszem. És ebben a nagyon finom olajban nem fogjuk kidobni, hanem nagyon jól fogunk használni. Kenyeret fogunk ott pirítani. Ilyen kockákra fogom vágni a kenyeremet. Ha régi kenyér, annál jobb. Teljesen pirult kenyérjeimet teszem. És a paradicsom szószból ráteszem. És a dönerjeinket tehetünk.
ha közben hideg lett, akkor még egyszer lehet melegíteni ugyanazon a edényen, és kicsit rá is fogom tenni. A dönernek a legjobb párja, joghurtot teszem mellé. Itt van a dönerünk. Most kóstoljuk. Mindent így egyszerre akarok venni. Nagyon finom. Nagyon jó a marinációja. Mindenkinek ajánlom. Nagyon finom. És köszönöm, hogy néztetek ezt a videómat. A konyha klasszikusai szériájának egy másik videóját néztetek, és lesz még több ilyen videó, nem tudom hány videó lehet, mert nagyon sok klasszikus ételünk van, de amennyit tudok csinálni, fogok csinálni nektek, és nagyon köszönöm szépen, hogy néztetek. Ha tetszett ez a videó, akkor lájkolhattok, kommentben írhatjátok a véleményeiteket. Ennek a szériának a többi videóját akartok nézni, akkor feliratkozhattok, és csatornámban nézhettek a többi videókat. Nagyon köszönöm szépen, és remélem találkozunk a következő videóban. Addigra is sziasztok!